Hol találkozunk? Na, sziasztok! Sziasztok! Megfulladtam majdnem. Még egyszer. Na, indul! Sziasztok! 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 Na, akkor nézzük már meg ezt a új frissítést. Mi a tökömet? Mi ez? Haladj előre! Várjál. Jó. Na, most bejött egy fösvény megint. Fösvény! Nézzük már meg, milyen cuccokat ad. Azt mondja, ezüst, filmvászon, ösvénye. De figyelj már! Igen? Ha ezüst filmvászon, akkor még arany-fekete ruhákat ad, na mindegy. Amúgy ez tényleg érdekes dolog. De a legérdekesebb, hogy mi köze van ennek a filmhez? Ezt nem tudom. Milyen filmezni fogunk? És ráadásul piros színű a maga az ösvény, amikor nézem, ahogy mit ad. Igen, az oké, mert a filmek, bemész a moziba, ott is piros a fal. Ugye? Igen, de piros akkor most vászon. miért ezüst vászon, ha utána meg aranyruha, meg piros díszítés. A piros az oké, egy ilyen bársony szín. Jó, de akkor miért aranyruha? Hát gondolom, nem tudom, megy a piroshoz? De akkor... Na, de már akkor miért ezüst? Tehát akkor ezüst legyen. Hát, én arra tudok gondolni, hogy azért ezüst, mert az arany az első helyen van. Utána jön az ezüst, és utána a bronz. De akkor annak Hogy bronz akkor kéne, lehet- hogy legyen, nem piros. Lehet, hogy ez után jön az arany? Majd legközelebb. De én azt nem értem, hogy filmezni De fogunk, nem vagy volt milyen bronz. filmvászon? Tehát itt Nem tudom, milyen valami film napok jönnek? Vagy mire utal ez a mozi most? filmezni fogunk? Ezt Én azt hittem, hogy valami olyan event jön, hogy valami olyan küldetések, hogy lesznek valami filmmel kapcsolatos, mit tudom én, értitek ilyen. De vásznak, figyelj csak, vagy de valami. legalább nem kakaszínűk a cuccok. Tehát megnézed, Igen, szépek amúgy. a fekete még mindig jobb, mint a kakaszín. Fekete arany, az szép, igen. Tehát ez Csak amúgy nekem nem tetszenek, tehát ebből egyik se tetszik, csak a bölcsesség befőtt az nagyon jó, meg esetleg az a nyereg alátét, meg a nyereg az jó, meg kicsit ilyen pepitamintás, azt szeretem, meg a kantár. Tehát a lófelszerelések azok jók, de az, amit az ember kap, az nem. divat diktátor szoknya. Még aki ezt most nem tudja megszerezni, hogy jövő augusztusban meg lehet majd venni, de én attól függetlenül megszerzem, mert én úgy is csinálok mindig annyi XP-t, hogy ha akarom, ha nem, megszerzem ezt az ösvényt mindig. Hát én nem tudom, de azért meg kéne nézni, hogy mit írtak róla. Olvasom el. Igen, de a filmes készítés Az- részt. Hát az van a hírekben, hogy ezüst filmvászon ösvény. Megérkezett az új pionír ösvényünk, és vele egy pompás fekete arany összeállítás. Ez tényleg szép. No meg egy ízletes finomság, figyelemfelkeltés, senki ne próbáljon belekóstolni a pattogatott kukoricába, mert kissé képernyő íze van. Valami élethűr, ezt gondolom. Az ösvényen való előre haladáshoz pontok szükségesek. Jó, itt most leírják, hogy mi szükséges hozzá. Szuper jutalmak kerül a feloldásra egészen pontos 35 csodás tárgy. Mindenki gyűjtögetheti a pontokat ezen az ösvényen, de csak a sztárliderek szerezhetik meg a jutalmakat, igen. Az ezüst filmvászon ösvénye egészen december 3-áig szerdai frissítésig érhető el. Azok a ruhadarabok, amelyeket nem ők kerülnek begyűjtésre, tehát nem tudtad volna megszerezni, az jövő áprilisban megvásárolható. Ennyi. De most itt mi van a mozival, nem értem. Tehát te nem Én nem, te ezt itt te hallottál olyat, hogy a moziról írtak valamit filmről? Ő nem hallottam. Ugye? Milyen szétás van most valami nagy film kiosztás, díjosztás? Vagy Filmet fognak készíteni?
Lehet, hogy lesz egy film, mi ez? Vagy hogy nekünk kell kattogatjuk filmet kukoricát? csinálni? Tényleg lehet, hogy lesz SSO film, vagy mi ez az utalás most? SSO mese már van valami. Hát nem SSO tudok csinált semmi, már mert valami olyan- filmet, valami sorozatot. Nem tudom, tudsz-e róla, de annyira nem nézték az emberek. Hát én nem tudom. Lehet, hogy lesz valami, csak az a baj, hogy akkor jobb utalás kéne, mert így inkább csak olyan, mint hogyha mindenkiből hülyét csinálnak, mert nem értjük, hogy miről van szó. Volt már máskor is ilyen. Valamiről vagy lemaradtunk, azt nem tudjuk, miről van szó. Nem. SSO szokott ilyet csinálni, hogy Nincs ilyen értelme. fura neveket ad a pionír ösvénynek, Aha. de aminek semmi köze az SSO-hoz. Jó, de attól még lehetne valami értelme. Hogy akkor tényleg legyen hozzá köze. Legyen valami olyan event, hogy akkor jó, akkor mozi. Nem tudom, De nyáron semmi is, mozi. nyáron is olyan ösvény volt, aminek úgy semmi köze nem volt az SSO-hoz, Várjál meg már. egyetlen egy küldetéshez se volt köze. Most Pintára betettek ilyen lóakciókat. Most oda meg azt megnézem, mert ott ugye szoktak lenni ilyen vásznak, ahova be kell állni, és akkor a vászon lehet fényképeket csinálni. De várj, ez nem Pintával, az Morlandon. Pinta meg bocsánat, Morland között. Morland. Hogy Morlandon vannak ezek a vásznak, tudjátok, be lehet állni elé, és fényképeket csinál. Lehet, hogy ott van valami... Akkor ahhoz van köze, mozi- gyerünk oda. De ezt miért? Ezt írhatták volna a frissítésbe is. Igen, hogy lehet, hogy mondhatták volna, hogy ott Morlandon, mert látom, hogy lehet venni leakciózott lovakat, Na akkor gyerünk oda. hogy lehet, hogy ott van valami mozi díszlet, és akkor arra felmondják. Jövünk oda. Mert ott szokott lenni ilyen vászonszerű, a fotózkodni kell. Megnézzük akkor Morland. Vannak itt eladó lovak. Le van, a Clydesdale le van árazva. Na, az már Azt nekem szereted? megvan, ami kell. A Clydesdale-t. És van Border Collie ló is. Ezeket a akciókat én azért nem tudok vele semmire menni, mert ami kellett, már megvettem. Fekete-fehér. Itt is Ami egy meg Border nem Collie kell, ló. azt akkor se veszem meg, ha olcsóbb. Hát most ezzel mire megyek? Border Collie Clydesdale. Mindig most. Knapstruppel. Knapstrupper. Hát ez Fogatlan western, ló. Akartak. ez western szekerek, most ez miért film? Nem értem. És akkor van egy izlandi, vagy mi ez? Fjord. Jó. Hát nekem itt ezek közül egyik se. Ez nem mozivászon, hol van itt mozivászon? De van Clydesdale, nem kell neked Clydesdale? Hát mondom, hogy már megvan véve nekem rég. mikor Mindegyik? feljöttek. Hát ami kellett, azt megvettem minden nyilván. Tehát mondtad, hogy itt van mozivászon. Hol van? Hát szokott lenni, most nincsen. Hát, te várjál már, hát itt nem szokott lenni. Dehogy nem, mindig itt van egy ilyen vászon, valahol itt, és itt kell vele fotózkodni. De az csak eventekkor van, most nincs event. Hát ez nem event. Ez nem event, ez csak a piac, le vannak árazva a lovak, Hát akkor és tényleg kész. nem értem, hogy mi ez a mozi. Nem, most Azt nincs hittem, itt event. lesz valami mozi event. Majd tudod, Jó, mikor kell. lesz, mikor berakják a karácsonyi eventet. Majd akkor lesz ilyen, hogy be tudsz állni a paraván elé. Hát akkor itt sincs semmi. Nem tudom, milyen moziról beszélnek. Hát ezt mondom én is, hogy az SSO szokott ilyen neveket adni, de szép Semmi lovad értelme. van. Hát milyen ló ez? Ez benne van a játékban, ez a ló? Persze, hát most tették be. Ja, Nem most, igen. hanem amikor megvettem azt az új Freeze-t, meg amikor betették Halloween-re azt a 3 új lovat, ez az Ja, egyik. és akkor ez a natur verziója. Ha. Tök jó. Mi? Nem, ez nem átváltozós ló. Ez volt a szülinapi ló még valamikor ilyen. Nem szülinapi ló! Most Halloween-re tettek be 3 lovat, ez az egyik. Aha. És Jó. ezek nem Jó, varázslatok, nem nem áldozat. kell leharapni a fejem. Várjatok már, leharapták a fejem. Hello, na, szülinapi ló az a fekete-fehér.
Tehát a lényeg az, hogy nyáron is raktak be pionír ösvényt, és már én meg nem mondom, mi volt a címe, de akkor is nem értettem, hogy mi van, mert olyan címe volt, semmi köze nem volt az SSO-hoz. Igen, volt már máskor is ilyen. De én nem fikázni akarom most így az SSO-t, csak nem értem most, hogy mi ez a filmvászon, mi van. Mi a picsa? Én még arra is gondolok, hogy esetleg lehet, hogy fognak berakni egy ilyen küldetést. Hát én is arra gondoltam, de akkor utalhatnának jobban rá, mert így meg csak hülyét csinálnak. Hát igen, mondhatnák azt, hogy előre meg lehet venni ezeket, vagyis meg lehet szerezni ezeket a cuccokat, amiket majd a küldetéssel, vagy én nem tudom. Én arra gondoltam, hogy van itt ez a vásár, ilyenkor szoktak itt lenni ezek a vásznak, hogy lehet, hogy ott volt valami filmes berendezés, de nincs itt semmilyen vászon. Na akkor én már átöltözök, akkor már Halloween-i cucc van a múlté, át kell öltözködni? Én nekem még ősz van. Hát figyelj, ősznek ősz van, csak a Halloween múlt el. Hát igen. Na jó. Akkor leveszem a maszkot. Akkor megyek, azt gyűjtöm ezt az ösvényt. Hol a szekrény? Várj, itt a szekrény. És akkor te hol gyűjtöd? Hát a zöld bogarakat gyűjtöm. Meg a kertészetnél kiváltom a... ültettem... Mit ültettem? Búzér. Ne beszélj már csúnyán. Ne bántsod őket. Nem tettnek róla. Jó van, levettem a maszkot. Megyek gyűjteni a buzérokat. Na. Amúgy most a nézők nem tudják, hogy Eszti miért követ mindig. Azért követ mindig, mert ő a testőröm. Igen, tudod, védelnek az Ő emberektől. véd engem. Megvédenek, nyug, valóságban is megvédenének. Való világ, amiben vagyok. Na és Való akkor világ. hogy gyűjtöd? Nem hallottam. Baledalébe vannak ezek a zöld bogarak. Zöld, Ja. micsoda? Eszti, eltűntem, elraboltak az ufók. Segíts! Elraboltak az ufók. Hol vagy? Biztos hazamentél. Ja, de nevesek. Én is megyek gyűjtögetni. Az olyan unalmas. Utálok gyűjtögetni. Na tényleg unalmas, én közben tanulni szoktam. Mindennyian fogok. Nézni kell közben egy filmet, vagy zenét hallgatni, vagy hangos könyvet, vagy... És miért a kömet csináljak akkor? Nincs semmi. És miért van ott a... Várjatok már! Tökvadászat Golden Hill völgyben, ott egy mellékküldetés. Valami Van. bug lett. Ott De van, várjátok már, most akkor nem vették ki a Halloween? ott van az elérhetőségbe. Elérhető Tökvadászat Tényleg? Golden Hill. Menjünk már oda, akkor csináljuk már meg. Nézzétek már meg, gondolom. De az Hogy képes csináljuk meg. szerintem. Nekem nem tetszett a többet, amit idén adtak. De tetszett, hogy lett új helyszín, igaz, hogy nem nagyon voltam ott, már mint ott fenn a Halloween-es helyszínen. De miért raktak megint feketét? Tavaly is fekete tök volt. Tavaly is fekete Tavaly volt? is fekete volt, és már a... De remélem jövőre már egy piros lesz, vagy valami olyan színű, ami eddig még nem volt. Mert rengeteg Lehetne szín van. bármilyen sárga-zöld kombinálás. Az már volt sárga-zöld, de piros még nem volt. Piros-sárga vagy. Miért nincs piros? Legyen már piros is. Az még nem volt olyan. Volt zöld, kék, minden, piros még nem volt. Meg lila se volt, rózsaszín, fehér van. De
pirosat nyugodtan. És lehet kétszínű is. Mondjuk piros-sárga csíkokkal, meg ilyenek, tehát... Lehet mondjuk olyan, hogy kék-fekete. Nem, mert ne fekete megint! Hát de ha annyira feketét akarnak, akkor Hagyjál legyen már a benne feketével! piros-fekete. Hát már annyi fekete van, hogy nyomig. Legyen piros. Piros. Sárga. Az. Piros-fehér. Sárga legyen. Igen. Piros-fehér-zöld. Az, ilyen magyar legyen. Magyar tököt akarunk. Na jó, hát ez így nagyon unalmas, hát nem lehet csinálni semmit. Mi a tökömet csináljak akkor? Semmi. Hát Húzom a azért kis karit. csinál mindenki ennyi kis karaktert, mert nem lehet mit csinálni. Akkor csak az lesz, hát semmit nem lehet csinálni. Jó van, hát legfeljebb izé. Én Nem most tudom. egyesével csinálom a bölcsességbefőttöket. Mert így ezeket a izéket, most mi? Bölcsességbefőbb, minek az nekem? 7 napos istáló lány, az még oké, annak van értelme, az jó dolog. Meg ez a pacinasi is jó dolog, hogy vidám lesz a lovad. Aha. De most azok a cuccok, az a fekete arany, hát most ez annyira nem nyűgöz le engem. Nekem se. Jó, valakinek tetszik, nincs ezzel. Végülis nem csúnya, csak olyan snasz. Mondjuk ez az aranyszínű, ez jól néz ki, ez a nyeregalátét. Én, aminek tavaly nagyon örültem, de rettenetesen mai napig hordom, egész nyáron hordtam, ez a fülvédő. Ez nagyon tetszik. A végén kapsz egy popcorn petet. Idén betetnének 2. Mi csak popcorn? Ja, de az nem jön utánad. Hát sajnos nem jön, pedig milyen jó lenne, a kis popcornok szemenként szaladnának utánam. Igen. Vagy ahogy így mennél, a doboz így ugrálna utánad, és szórná ki a popcornokat folyamatosan. Az, repülne a levegőbe. Nem, így ugrálna utánad, és akkor a popcornok így folyamatosan esnének ki belőle, és így szórna, húznád a morzsaszemeket magad. Hát. Na meg nekem egy olyan ötletem van, már ezt így elmondom, aztán búcsúzunk is, mert semmi értelmes dolog nincsen most. Tehát szerintem, de tényleg most nem nyafogni akarok, de nekem lenne egy olyan ötletem, hogy ősszel, például most is olyan madár csicsereg, ami nyáron szokott. Most is per pillanat, hogy itt vagyok Goldenbe. Tehát rakhatnának cinegéket, akkor, tehát ilyen őszi madarakat, ugye, varjakat, amik ősszel jönnek. Mert ez így olyan fura, meg hogy te mondtad, hogy a télen a hóba a lepke repül. Igen, meg a méhecske. Igen, méhecske, lepke. Esik a hósz, repül a méhecske. Tehát erre oda lehetne figyelni, de mondom, nem nyafogni akarok, csak hogyha... Hát ezek apróságok, igen. Csak egy kicsit tökéletesíteni szeretném. Mert nem tudom, hogy most ez mennyire nagy dolog az SSO-nak ezt megcsinálni, hogy de tényleg nem Szerintem nyafogni nem nagy. akarok, mert így is örülök, hogy van hó, Persze. mert ennek is örülhetünk. Csak olyan furán néz ki, hogy a lepke repül, mikor hóesés van, meg a darazsizak jönnek, a méhecskék, meg a fecskék, meg mik azok ilyen nyári madarak, pacsírta, dalolászik, télen a hóba. Mennyivel jobb lenne a cinegék, nem? Meg a vörösbegy cinege. Ezek téli madarak. Jó lenne amúgy. Na jó van, hát akkor mindenki csináljon, amit tud. Akinek kiskarija van, az húzza a kiskarit. Én szerintem azt fogom csinálni. Na, sziasztok akkor! Sziasztok! Sziasztok!